van egy barátom a sóti, érted? Most elmondom itt szembe, érted? Maga eljön a sóti, nagyon szereti az autókat, a motorokat, én meg van veszve, érted, mint a kutya a kukoricája, érted? Az benne a lényeg, érted, hogy szerelés, büszköli, megkaptam matikot, érted? Kicsit itt már lehagy szegény vajdaságban, megy minden felé, Noviszád, Beog, Kragujevát, Kruskovát, jelent a pakó posta, érted? Kicsit felébe, érted? Kicsit megpaknittam, hogy mi a büdös kapja, csináltam mindent, érted? Processzortól kezdve, új típú fogó. Mindenki mondja, hogy nem megy az semennyivel, mit akarsz már, érted? De megy arra, érted? Lemétek 120-szal megy, érted? A Golf az nem csal, érted? Ott mentem mellette, majdnem lehagyott, érted? Jó, hogy van nálam 4 sebesség, barátom. Az még csak 2. De megy, érted? Nem igaz, hogy megy, érted? Ő vett egy ilyen Sahedliá, bilifejű kis kupakot, érted? A fejre, érted? Nagyon állott, nagyon jó néz ki, a napszeműek fölzog, de ettől, mint a Terminátor, érted? Nagyon megy, csak hiányzik a csopperos feeling, érted? Így rugózik, érted? Fölső egyen, így megy ki a trágyából, érted? Nagyon megy, érted? És siklik, mint a gyík a tiszán.